Jól mondtad, fiú. Emlékeztes, hogy majd adjak neked egy csekkét. De, tudod-e, mit mondok neked? Éppen a Bibliáját olvastam, egy okos féreg, azt meg kell hagyni. Azt mondja nekem, Isten teremtette a világot, és a nappallal meg az éjszakával kezdte. Majd a második napon a szárazfölddel, meg a vizekkel, meg a harmadik napon a fákkal, és a negyedik napon a gyümölccsel, de egész az 5. napig várt azzal, hogy megteremtse a napot, a holdat és a csillagokat. Hát akkor hogy a francba gondolta? Hát honnan a fészkes feléből vette a világosságot már az első nap? De, mondd meg nekem egyszer mindenkorra. Van Isten? Igen, van. És halhatatlanság, túlvilág, az is van. És vodka? Vodka is van odafent. És mi történik, ha az ember meghal? Igaz az, hogy nagy kampókkal jönnek értük? De mihez erősítik a kampókat? A mennyezethez? Mutasd meg nekem a mennyezetedet, csak akkor elhiszem a kampóidat! Mi olyan vicces? Olyan vagy, mint az anyád. Ő szokott így kuncogni. Előfordult néha, hogy bementem hozzá, és hátulról megleptem. És mindig az az édes kis nevetés, mint egy csengettyű. Imádtam. Elnököt magától, ami megőrített, és még erősebben szorítottam. Csilingelt az a kacagása, hogy jobbra-balra dőlt. Madonnám, csengettyű szavú Madonnám. Bármit megadnék, 5000-et, 28 000-et, hogy még egyszer hallhassam azokat a csengettyűket. Rusenko! Hol van? Hol van? Látom, amikor megvan a lábam! Nem szóltatok nekem! Nem szóltatok nekem! Megdobta nekem a pécset, én most megöllek, érted? Megöllek! Ismerik annak az embernek a történetét, aki húsvétkor elragadott egy 4 éves kisfiút, levágta az őrét, és a falhoz szögezte. Ismerik, ugye? Gyakran álmodom arról, hogy én vagyok az az ember. Csak ülök 4 órán keresztül, ananászkompótot eszem, és nézem a téged. Betegesen mozdulok az ananászkompótot. És addig, amíg meg tudom tartani ezt a vonzódásomat, addig, amíg a jajveszékelés el nem mondja a figyelmet rólam, addig csak bajban vagyok. Katyerina Ivanovna! A bátyámtól hoztam egy üzenetet az ön számára. Arra kért, hogy búcsúzzam el öntől az ő nevébe. Tudom, ez nagy megrázkódtatás, önnek most biztosan nagyon boldogtalan. Számítottam erre. Segítségre van szüksége. Az éjjel majdnem megölte apánkat.
beszélt a 3000 rubelről? Azt mondta, hogy önnek vissza kell kapni azt a pénzt, és azt is mondta, hogy ő nem tolvaj. Meg kell neki mondania, hogy ne szégyenkezzék. Azt akarom, tartsa meg a pénzt. De nem szereti magát. Kit szeret? Grusenkát. El akarja venni feleségül. Nem fog hozzám menni. Akkor öngyilkos lesz. Meg kell neki mondania, hogy én itt vagyok, és egész életemben szeretni fogom őt. Csendesen fogom szeretni, mert hogy itt vagyok. És mi lesz Grusenkával? Katyarina arra kért, hogy legyek itt ma este. És ő eljött. Milyen drága teremtés. Ma este ismertük meg egymást. De úgy érezzük, mintha egész életünkben ismertük volna egymást. Én úgy tudtam, hogy önök halálos ellenségek. Ebből is látszik, hogy milyen fiatal vagy. És milyen kevéssé ismered a nőket. Mindent elmondtam Katyarinának. Olyan szörnyű élete volt szegény. Ja, én nem érdemlem meg a kedvességet. Meg akarom csókolni a kezedet. 100-szor. Megszégyenít, drága hölgy, hogy csókolgat ezen fiatal ember előtt. Neked nem lehet okod a szégyenkezésre. Ja, én nem ismer engem. Én gonosz vagyok. Egy angyal vagy, és megmented az én Dmitrijemet. Pedig olyan jól éreztük múlt éjjel egymást. Órán keresztül olyan drága volt. De hát megígérted, hogy megteszed. Nem emlékszem rá, hogy megígértem volna. Én nem értettelek félre. Maga olyan kedves, és aranyos, és hiszékeny, drága hölgy. Nekem kellene megcsókolnom a kezét. Úgy 300-szor. Tényleg meg kellene, csak nem akarom. Ringyú! De pedig egy szapont Dimitri mesélte. Szapont! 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 Eldöntöttem, hogy 80 éves koromig élek.
Egy fityinget se fognak ezek látni tőlem, egy fityinget.